Sziasztok! Ez itt a Mellesleg Orsival, egy podcast, ahol felnőtt témákról beszélgetünk. Bemutatunk egy olyan világot, ami azt gondolom, hogy nagyon sok mindenkit érdekel, még ha ezt sokan nem is vallják be. Hogyha érdekes lehet számodra ez a téma, akkor mindenképp iratkozz fel, nyomj egy lájkot, és kommentelj, persze csak kulturáltan. Hát szia, Amira! Szia! Nagyon örülök, hogy elfogadtad a meghívásomat. Köszönöm a meghívást. Hogy kerültél ebbe? 18 éves voltam, és egy szórakozó helyen voltam, és oda jött hozzám egy lány, és megkérdezte, hogy szeretnék-e modellkedni. Én meg tudod, tök jól éreztem magam, minden mondom, persze. Tök jól összehaverkodtunk, ő volt ott, meg egy csávó volt ott, és egész este bulisztunk, aztán elköszöntünk egymást, és 2 nap múlva akkor felhívtak, hogy hát, hogyha érdekelne, akkor bemehetnék hozzájuk megbeszélni, hogy akkor miről is van szó. És elmentem hozzájuk az irodába, és mondták nekem, hogy hát tulajdonképpen felnőtt filmezésről van szó, és akkor így néztem, hogy én? Felnőtt film? Én? De így most soha eszembe nem jutott. És így mondtam nekik, hogy nagyon aranyosak vagytok, meg amúgy tökre bírlak titeket, de hát nem köszönöm. De tök jól elbeszélgettünk, még aztán elmentünk kajálni, nem tudom már pontosan, hogy volt. Majd aztán egy 2 nap múlva gondolkoztam, hogy hát igazából elég érdekesen hangzott. És így gondolkoztam, hogy hát ez valami olyan, amit igazából sose jutott eszembe, hogy kipróbálnám, de miért is ne? De hát néztél előtte felnőtt filmet? Nagyon ritkán. Vagy nem tudom, amikor te 18 voltál, akkor mennyire volt még elérhető? Volt egy tévécsatorna, ahol esténként azt hiszem 10 után volt némi. Amit ott, ha anyu-apu aludt, akkor igen. meg tudtad nézni kb. Na, hát bezárkoztam a szobámba, és akkor lenémítva, tudod, átkapcsoltam, és úgy hallgatóztam, hogy jönnek-e. Nagyon nagy voltam úgy. És akkor tudod, mindig jön valaki, és tovább visszakapcsoltam valami másra, és így próbálkoztam, de amúgy nem volt egyszerű, tehát nem volt annyira elérhető. És gondolkoztam magam, hogy hát végül is menjünk el, nézzük meg. Ha még ott vagyok, és nem tetszik, mondhatok nemet. Tehát, hogy bármikor úgy visszakozhatok, hogyha nem tetszik. Úgy visszaírtam őket, hogy hát figyeljetek, legyen, nézzük meg. És akkor mondták, hogy jó, hát akkor leszerveznek nekem egy munkát. Elmentem az első munkámra. Ez egy casting volt, mint általában. Fejtsük ki azért, hogy az mi, hát ha valaki nem tudja. Hát igazából én tudtam mindent előre, hogy mi fog történni, de ugye nyilván egy beszélgetés volt, aztán utána mondták, hogy jó, hát akkor, hogyha ez érdekel engem, akkor meg fog történni a jelenet. Úgyhogy nekem az első jelenetem az egy tipi volt. Wow! 3 fiúval. 18 évesen. 18 évesen, igen. És én őszinte leszek, nekem annyira tetszett, hogy abból a pénzből, amit ezért kaptam, az egész távot meghívtam kajálni. Ez így annyira jól éreztem magam, és annyira jó volt minden, hogy hát végül nem visszakoztam, mint hogy gondoltam, hogy hát még mondhatok nemet. Úgyhogy ezután benne maradtam egy ideig. Aztán én még akkor suliba jártam, tehát akkor még érettségi előtt voltam. De elmúltál már 18. Persze, de hát még az érettségim hátra volt, igen, tehát hogy még azt hiszem a szóbeli volt hátra. És hát valamelyik kedves osztálytársam megtalált egy képet rólam, egy fórumon, hogy hát akkor ez a casting, ez majd ki fog jönni, de ennyi volt. És hát körbe küldtem mindenkinek természetesen, mert hát mindig így szokott lenni. Úgyhogy hát mindenki megtudta, a tanárok, a szüleim, akkor ott volt egy kis balhé, és aztán azt mondták, hogy jó, hát akkor ezt most vagy folytatod tovább, vagy hát akkor el lehet menni. Ezt mondták a szüleid? Igen, akkor még ezt mondták. Azóta egyébként nagyon-nagyon jóba vagyunk, semmi problémájuk ezzel, de így az elején ez azért úgy nem volt annyira egyszerű, mint egyébként meg is értek. És folytattad, gondolom? Egyébként egy hónapot így gondolkoztam, aztán úgy voltam vele, hogy igazából tetszett, úgyhogy... De az volt az első dépid, ugye? Igen. Tehát, hogy előtte soha nem? Nem, magánéletben soha. Sőt, 1 évvel előtte vesztettem a szüzességem. De belecsaptál ebből ennyi. Igen. Igen, de ez nagyon tetszett már alapból, hogy tudod, ki tudok próbálni olyan dolgokat, amiket amúgy mondjuk én nem biztos, hogy mertem volna. Hogy... Kipróbálsz olyat, amit nem biztos, hogy a való életben kipróbáltál volna. Igen, én nem voltam sose ez, aki tudod, te elmegy egy szórakozó erre fel. Tehát én sose voltam ilyen. És akkor de hát azért nekem nagyon-nagyon sokat segített ez a szakma, hogy megismerjem magamat, hogy egy kicsit önállóbb legyek, tehát elkezdtem utazgatni.
egyedül ugye főleg. Úgyhogy nagyon sokat segített. Volt akkor párod? Nem. Amikor elkezdtél? Vagy párkapcsolatod? Semmi? Nekem nem nagyon volt. Így voltak próbálkozások, de úgy tulajdonképpen nem. Nekem 27 éves koromban lett az első. Komoly párkapcsolatod? Aha. Na, ne ugorjunk azért ennyire erről le. Na, csak 18-ra, 27-re. Tehát, hogy nem volt. Nem. Jó volt az első forgatás, azt mondtad, kicsit gondolkoztál, jó, akkor belecsapok, és akkor mehetünk. Elköltöztél otthonról? Elköltöztem otthonról, igen. Egy barátnőmmel laktam együtt egy ideig, aztán utána egyedül. Azon kívül meg elkezdtem dolgozni, egy idő után elkezdtem ugye utazni is ezzel, ami egy akkora élmény volt, hogy én ezt nem is tudom elmondani. Tehát az, hogy ugye régen is utaztam így a szüleimmel nyaralni, meg ilyenek, de hogy most én egyedül, bele a nagyvilágba. Olyan helyekre, ahol nem voltál. Igen, tanultam angolul már nagyon kiskorom óta, de tudod, nem nagyon használtam. És itt meg ugye muszáj is volt, meg úgy sokkal könnyebb volt minden, és nagyon jó volt. Mennyire voltál szégyenlős tiniként? Úgy nagyon. De akkor ez nem befolyásolta azt, hogy elvállald ezt az első munkát, amikor már tudtad, hogy egy castingra mész, egy felnőtt filmes castingra? Ez egy kihívás volt. Én ezért szeretem a kihívásokat. Úgy voltam vele, hogyha ezt meg tudom csinálni, ahogy a szégyellőség ellenére, akkor az már egy lépés. Tehát nekem ez mindig is, én egy ilyen kis szürke egérnek mondtam magam egy ideig, de aztán már skoliba is így kezdtem kinyílni, és úgy kezdtek érdekelni ezek a dolgok. Úgyhogy ez egy tök jó lehetőség volt szerintem. Kivel dolgoztál először? Pierre Woodmannek dolgoztam először. Akkor abszolút jó tapasztalatod Nekem volt nagyon. a Pierrel, meg a fiúkkal is. Nekem nagyon. Mindenki nagyon kedves volt, nagyon aranyos, mondom, utána elvittem én őket kajálni, tehát mint hogy ez ilyen, én nem tudom, nem tudom honnan jött, igen. Annyira boldog voltál az első forgatás után, hogy úristen, ezt akarom csinálni, igen. Hogy menjünk el kajálni, elviszem az egész tábot. De tényleg. A kedvenc éttermünkbe azt tegyük hozzá, ugye a Liszt Ferenc téren, mert igen. A Pierre-nek még akkor ott volt az irodája. Igen. Úgyhogy csak le kellett jönni. Igen, úgyhogy nagyon jó volt. Meg én ott laktam fölötte, a kedvenc éttermünk fölött. Ja igen, oda költöztél, ugye? Hát még akkor nem, még az első ügynököm, akik még nem ők voltak, ő ott lakott, és én nagyon sokszor ugye voltam ott. Meg hát amikor először elköltöztem, akkor én nem tudtam hol menni, akkor először oda mentem, aztán kerestem albérletet, és hát ugye akkor csak lejártunk oda. Úgyhogy én azóta, 18 éves korom óta a kedvenc éttermem. Azt mondtad, hogy 27 évesen volt az első komoly kapcsolatod. Igen. Ami annyira komoly lett, hogy ugye mondjuk el, hogy azóta a férjed, az a kapcsolat. Igen, az első kapcsolatomból lett ez, hogy ő lett a férjem, és még ugye azóta is. Úgyhogy hát ismerem egyébként őt, ő is egy színész srác, úgy ismertem meg, hogy életem második jelenetét vele csináltam. És utána évekig barátok voltunk. Hát ilyen Friends with Benefits típusú barátok, ugye? Igen, úgy igen. Amúgy igen, meg még együtt is mentem, amikor először voltam kint Amerikában, akkor még vele mentem ki. De akkor még csak barátként. Aztán utána egyszer csak átalakult. Valami megváltozott, de mind a ketten dolgoztatok akkor, ugye? Igen. Ő is már szerintem 20 éve van a szakmában. Te mondhatjuk, amikor összejöttél a férjeddel, akkor egy ilyen felfelé ívelő karriered volt, ami szerintem még nem is csúcsosodott ki, igen. És egy pár évre úgy eltűntél. Most van az a The Bitch is Back. Bitch is Back, igen. Egy év után, amikor összejöttünk, akkor én abba hagytam, mert egy kicsit meg akartuk nézni, hogy milyen az, amikor mondjuk nem ebbe a szakmában vagyunk egy párkapcsolatban. Tehát próbáltunk egy kicsit arra koncentrálni, hogy mondjuk a kamera mögött továbbra is dolgoztam, tehát én nagyon sokat asszisztenskedtem, talentasszisztenskedtem, én ugye csináltam egy ügynökséget Barcelonába, az még mielőtt miközben összejöttünk, az még akkor volt, tehát hogy én mindig is ki akartam próbálni magam így más dolgokba, de a szakmán belül. Tehát, de ő dolgozott? Ő is dolgozott még az elején, de ő is abba hagyta, mert ugye ő már rendezőként is dolgozott, ahova bevett ugye engem is, úgyhogy rendezünk, producerkedünk azóta is, én meg most idén visszatértem. Bocsánat, amikor ugye összejöttetek, mind a ketten tehát színészként dolgoztatok? Igen. Tehát, hogy ő akkor ugyanúgy színészként dolgozott? Igen, ő még igen. Ő csak is. Te abba hagytad egy idő után? Ő hamarabb abba hagyta. Hamarabb, aha. Egy pár hónappal hamarabb, mert ő úgy érezte, hogy inkább most már a kamera másik oldalán szeretne. Tehát, hogy ő nem... Tehát ez volt az oka? Aha. Nem és az, hogy mondjuk nem tudtátok elviselni, hogyha a másik dolgozik, nem volt csak ilyen? Így, hogy ugye az egyikünk nem dolgozott, már ugye a kamera előtt, így azért furcsa volt, hogy az egyikünk igen, a másik nem. Mert azért egy friss kapcsolatban, amikor az ember azért próbálja, hogy mondjam, normálisan élni. Próbálj normális párkapcsolatban élni. Akkor azért ez fura. Így elsőre. Nem tudod, hogy mi az, ami nálatok belefér. Tehát ezeket mind meg kell tanulni.
És egyébként ennyi év után jöttünk rá arra, hogy mi az, ami nekünk működik. Úgyhogy most idén már visszatértem én, aztán remélem, hogy ő is visszafog valamikor. Ezt nem Tehát tudom. a kamera másik oldalán ott van. Ott van, persze. Hiányzott, amíg nem dolgoztál ebben a pár évben maga a munka? Vagy Nekem nagyon. Mert ugye a közeg nem is, mert ugye a másik oldalon benne voltál, tehát a közegben benne vagy, akármilyen titulusban is dolgozom a produkcióban, de hiányzott, hogy a kamera másik oldalán egy ilyen. Folyamat. Tehát, hogy lányosat csináltam még továbbra is, tehát csak fiúkkal hagytam abba. Van különbség lányos és fiús jelenet között? Számomra egyébként nincs. Én szeretem lányokat is, szeretem a fiúkat is, nekem mind a kettőt. Jó, de szerintem van. Tehát, van nekem lenne. Különbség, de... Tehát valami hiányzik egy lányos jelenetből, nem? Azért az is tud jó lenni. Én tudom, én azzal is nagyon el vagyok. De hogy hiányzott azért, tehát hiányzott. Ki tudod választani a partnereidet, akivel együtt dolgozol, a színészeket, fiúkat vagy lányokat? Ki tudom. Van olyan, tehát, hogy van beleszólásod? Persze. Tehát bármikor mondhatok nemet. Van olyan, hogy a cég is, hogyha cégnek dolgozom, akkor megkérdezi, hogy kivel szeretnék lenni, kivel szeretek dolgozni. Van olyan, hogy nem kérdezik meg, és valakivel összeraknak, de hogyha valami nem tetszik, akkor mindig mondhatom azt, hogy nem, de igazából nekem nem nagyon volt olyan, aki ne lett volna oké. Ha választanod kéne, hogy mostantól csak fiúval vagy lánnyal dolgozol, fiú vagy lány? Én nem tudnék választani. De muszáj. De nem tudom. De olyan nincsen, amira... Hát akkor valahogy kikerül, és akkor mind a kettőt megcsinál, nem tudom. Hát, hogyha szereted a DP-t, akkor fiút kell választanod. Jó, hát nyilván. Az az egyik kedvencem. Volt negatív élményed bármilyen forgatáson? Volt egyébként, tehát mindenhol máshol itt is van negatív élmény, akár nem tudom, hogyha valakinek nincs jó napja, tehát olyan is volt, hogy nem magával az emberrel volt a baj, vagy a partneremmel, de nem volt olyan napja. Nem volt jó napod, vagy a másiknak? Olyan, hogy nekem sem volt, biztos volt olyan is, meg hogy a másiknak is, vagy esetleg nem tudom, a lányosakban, ugye nekem az volt régen, amiért kevésbé szerettem a lányos munkákat, mint a fiúsakat. Na ugye? Volt ilyen, de azért most már sokkal jobbak a tapasztalatok, azt el kell, hogy mondjam. Nem sok az a lány, aki tényleg szereti a lányokat. Mármint, hogy úgy tényleg. Aki nem csak megcsinálja, mert ugye ez egy munka, és akkor pénzért persze. Igen. Fiú vagy lány, mindegy, kell csinálni. És ugye nyilván azért jobb, ha olyannal van az ember, aki szereti is. Jó, hát akkor ez tök jó, hogy nem volt semmilyen negatív élményed. Hát ilyen apróságok, de semmi olyan, ami hatalmas lett volna. Nem. De mély pontot sem volt? Amikor úgy érezted, hogy mondjuk kiégtél, vagy nem elégít ki ez a szakma már, mert mondjuk mindent megtaláltál benne, vagy magadban, amiért elkezdted ezt csinálni? Nem, hát ebbe annyi mindent el lehet érni, és annyi mindent tanulhat az ember saját magáról, meg másokról, kultúrákról, bármiről, hogy én őszinte leszek, furcsa, de nem volt ilyen, hogy kiégtem. Tehát nagyon sok olyat láttam, de én még mindig imádom. Mennyire marad meg otthon a férjeddel az intimitás? Abszolút, mert azért otthon teljesen más. Tehát, hogy azért ha valakit szeretsz, azzal teljesen más az az élmény, mint amikor nem is egy idegennel, de egy olyannal, aki nem a párod. Tehát, hogy teljesen más, össze se lehet hasonlítani. Viszont mindegyik tud jó lenni. Tehát, hogy számomra ez egy olyan dolog, hogy attól még, hogy mondjuk én elmegyek, és dolgozok valakivel, és azt élvezem, ettől én még ugyanúgy szeretem a férjemet. Ez testiség. Igen. Tehát ebben nincs... Ez egy munka. Igen. Ez egy produkció, ahol mindenki megkapja a pénzét azért, amit csinál, a színész, a színésznő, a sminkes, a kamerás, a fotós, a bárki. Pontosan. Csak nem mindenki gondolja ezt így, de neked nagyon nincs tapasztalatod abban, hogy a te párod mit gondolt erről, hiszen a férjed az első és egyetlen a 12-3 nem tudom hány éves karriered alatt. Igen. De lehet, hogy az jobb is így. Amúgy igen. Szerintem én szerencsés vagyok ilyen téren. Igen. Előtte nem fogott meg senki, úgyhogy így tudtam mindent csinálni úgy, hogy akartam. Ugye látunk nagyon sok olyat, amikor valakinek a párja megpróbál beleszólni, vagy tudod, tehát hogy azért az nem olyan jó. Azért elég ismert vagy. Külföldön is, itthon is. Rengeteg díjat nyertél. Voltak. Én mindig nagyon örülök ezeknek. Melyik a kedvenced, vagy melyikre vagy a legbüszkébb? Hát azért mondjuk el, hogy azért egy sztár vagy. Én sose hívom magamat. De. Nekem ez, én nem főleg tudom. Magyarországon szerintem már nincsenek olyan sztárok. Már nem nagyon. De azért azt mondjuk el itt a többieknek,
hogy miket nyertél. Nyertem egy pár díjat, én nem is tudnám megmondani, mert volt több is, meg voltak ilyen kisebb, nagyobb díjak, tehát van egy csomó ilyen díjátadó. Amire nagyon büszke vagyok, 2018-ban, amikor elsőnek van egy nagy amerikai díjátadó, amelyik az egyik legnagyobb, amelyiket elhozták Európába, és az volt a legelső év, amikor ezt megtartották Európába, Berlinbe, még emlékszem rá, és a leges-legelső évben, amikor itt volt, ez 2018-ban volt, akkor én nyertem meg a Female Performer of the Year, ami ugye a legjobb női előadó az évben. Arra nagyon büszke vagyok, és tényleg nagyon köszönöm nekik, meg mindenkinek, mert nagyon-nagyon jól esett. Magadnak. Egyébként azóta is minden évben megtartják, most már tavaly Amsterdamban volt, és mindig vagy díjat adok át, vagy nyertem egyébként tavaly is, vagy tavaly előtt, hogy már nem tudom, tehát hogy mindig vannak, illetve vannak ilyen előadások, ilyen panelek, ahol ugye meghallgathatjuk, hogy színészek, rendezők, mit tudom, beszélnek ugye a szakmáról, és ott is felkértek már nagyon sokszor, és ezeket én annyira élvezem. De akkor élvezed ezt a helyzetet, élvezed azt, ha mondjuk felismernek? Én örülök neki, tehát én szeretem azt, amikor oda jön valaki, és azt mondja, hogy csináljunk egy képet, és mindig azt mondják nekem, hogy hát azt hittük, hogy nemet fogsz mondani, vagy nem akarsz zavarni, vagy tudod, igen, azt hiszik, hogy nagyképű vagy, igen, pedig most én ismerlek, és azt gondolom, hogy aki nem ismer, leri arról, aki nagyképű vagy nem, és hogy annyira nem vagy az. Én mindig szeretem, tehát hogyha oda jönnek, én mindig beszélgetek, én mindig fotózkodok, ha kérik. A kedvenc éttermünkben is sokszor oda jönnek. Cuki. Úgyhogy, ha valahol látjátok az Amirát, akkor nyugodtan oda lehet menni hozzá fotózkodni. Igen. Igen, és mindig mosolygok ez. Fiúnak vagy lánynak könnyebb szerinted a szakmában érvényesülni? Attól függ, honnan nézzük. Tehát szerintem nagyon sok mindenben nehezebb egy fiúnak, mondjuk ugye vannak bizonyos dolgok, hogy nekik. Igen. hogy működik ez a dolog, igen. Viszont egy lánynak is azért ott kell lennie fejben is, meg ugye élveznie kell. És mindig azt mondom, hogy ha valaki nem élvezi, akkor ő neki ez nem való. Az ne csinálja. Ne. Ugye? Nem, az ne csinálja. Ezt lehet csinálni, azt gondolom, hogy nagyon maximum egy évig, mert nyilván jól lehet vele keresni, annak ellenére, hogy nem könnyű ugye ez a szakma, de ezt, ha nem élvezi, ez utána ki fog jönni, látszani fog, és nem is fognak hívni. De általában azok a lányok el is fognak tűnni. Persze. De ők se csinálja az, aki szereti, és tényleg élvezi. Lehet rossz napod, nyilván, mint mindenkinek, de ezt szeretni kell. Igen, én is így gondolom. És ez látszik, tehát hiába mondja azt, hogy jaj, Leri, hogyha aki nem ismer, az is, hogy te szereted. Igen, a szüli napjaimra dipit szoktam forgatni mindig, hogyha meg tudom oldani. Igen. Akkor hát gondolom, hogyha újra 18 éves lehetnél, akkor sem csinálnád máshogy ezzel a fejjel sem, ne, ugye? Abszolút nem. Ugyanezt csinálnád. Igen, én ugyanígy csinálnám. Én azt gondolom, hogy még hogyha voltak rosszabb tapasztalatok is, nem csak így a szakmában, de bárhogy, ez mind kellett ahhoz, hogy az legyek, aki vagyok. Én nagyon-nagyon sok mindent tanultam. Önállóságot, tehát utazz el ide, egy csomószor volt, hogy mondjuk engem kértek meg, hogy utazz már ki egy nappal hamarabb ehhez és ehhez a produkcióhoz, mert ez a lány nem tud egyedül elmenni. Szóval és akkor én segítettem, hogy elutaztam vele, és tényleg nem tudott volna ugye egyedül elmenni, emlékszem egyre. Jó, hát azért, hogyha valaki tud angolul, azért az sokat segít ebben a szakmában. Nagyon sokan nem tudnak. Főleg az újak közül. 2024-ben, hogy van ilyen, hogy valaki nem tud angolul. Igen. Szerinted könnyebb ma annak, aki most kezdi el, vagy mondjuk amikor te kezdted el, akkor volt könnyebb ez? Nem volt még social media, nem volt OnlyFans, nem volt, nagyon sok minden teljesen más volt. És még én is tanulom ezt a mostani világot, vagy nem tudom, hogy kell ebben érvényesülni a social media világában, meg ilyenek. Most már sokkal könnyebben lehet valakiből, nem is sztár, mert ugye pont erről beszéltünk, hogy sztárok már nem nagyon vannak, itt legalábbis, Európában, de... Hát, hogy vannak keresettebb lányok, akkor hívjuk őket így. Igen, de hogy ugye most már mindenki nem is felnőtt filmezik, az is mondjuk egy OnlyFans-ba kiteljesedhet. Ugye az is nagyon érdekes. Neked is van OnlyFans-od, ugye? Van. Hát most már szerintem mindenkinek. Igen. Meg ugye egy kicsit jobban... Tehát személyesebb, jobban megismerhetnek a fanjait, sokkal közvetlenebb. Tehát én is érzem, hogy mi a jó benne, de én ugyanúgy szeretek cégeknek is dolgozni, mert az meg egy élmény, tehát az is egy olyan dolog, amit én sose hagynék abba. Legalábbis egy jó ideig. Mármint a cégeknek dolgozást. Mert csomóan ugye elmennek OnlyFans-hozni, és akkor abba hagyják.
hogy ők már nem dolgoznak cégeknek, de én azt is szeretem, mind a kettőt szeretem. De jobban szereted a forgatásokat? Én ezt nem tudom így elmondani, mind a kettőt szeretem. OnlyFans-on megvan ugye az a szabadság, hogy én döntöm el, hogy kivel, hol, én találom ki, tehát alkothatok valamit, én találom ki, hogy mit szeretnék csinálni, milyen ruha legyen rajtam, milyen sminkem legyen, bármi. És ugye alkotok valamit, ami egy tök jó dolog. És ez például egy nagyon érdekes dolog, hogy nagyon sok színész látja a másik oldalát is. Tehát ez például nagyon sokat segít abban, hogy látják, hogy ugye a kamerások, a hangosok, a sminkesek, akik ugye a kamera mögött dolgoznak, hogy nekik is milyen fontos a munkájuk, mert ugye ők is egy kicsit megtapasztalják. Persze, hát ez egy abszolút ilyen csapatmunka. Igen. És egy kicsit talán jobban tudják értékelni azokat, akik ugye a crew, a csapatnak a tagjai. Igen, tehát itt elég egy ember, aki nem jól csinálja a munkáját, és borul az egész produkció. Igen, és ugye itt sokszor ők veszik föl maguknak, látják, hogy tényleg mire kell odafigyelni, jobban megértik azt, hogy mondjuk amikor azt mondta a rendező, hogy fordulj már ki, mert nem látok, akkor mire mondta, mert ugye fölveszi, és ő se látja, mert hát pontosan látja, mi volt a probléma. Ugye ez például egy jó dolog. Én nem mondanék le az egyik miatt a másikról semmiképp. Anyagilag melyik a jobb? Szerintem ez is egy olyan dolog, hogy ha ezt a két dolgot tudod okosan együtt csinálni, akkor azok felviszik egymást. Tehát, hogy az, hogy elmész produkcióknak dolgozni, az ugye emeli a nevedet, tehát attól ugye fennmaradsz, így a névügyileg, és az viszont segíti azt is, hogy az OnlyFans-hoz esetleg jobban menjen. Úgyhogy én azt gondolom, hogy ez egy kölcsönösen jó lehet, hogyha mind a kettő marad. Mi volt az igazi ok, hogy visszatértél? Hiányzott, én szeretem. Én nekem ez egy olyan dolog, hogy persze szeretem a többi dolgot is, tehát szeretek rendezni is, szeretek lányost is csinálni, de tényleg az, aki én vagyok, mert én mindig elég hardcore-os színésznő voltam. Én mindig erről voltam úgymond híres, hogy és azért azt nem lehet csak lányokkal, meg... Hát azt nem, azt egyáltalán nem. Azt, amit most csinálok, azt nem lehet ez volna így. úgyhogy így ennek örülök. Érte valaha megkülönböztetés, vagy valamilyen hátrány a munkádból kifolyólag, amikor kiderült mondjuk, hogy mit csinálsz? Abszolút. Még akkor ugye a gimnázium végén voltam, amit mondtam, hogy az érettségi előtt, ott abszolút mindenki nagyon rosszul reagált rá. Ez egy elég jó gimnázium volt, és hát elég konzervatív volt, mondjuk így, úgyhogy ott mindenki nagyon-nagyon rosszul reagált, úgyhogy körülbelül akiket akkor barátomnak gondoltam, ők azért azóta már nincsenek, tehát hogy... De mindenki elfordult tőled, aki akkor a barátod volt? Akkoriban igen. Tehát mondjuk ott maradtál így az érettségi előtt, így teljesen egyedül az osztályból. Igen, körülbelül. Tehát van olyan, akivel azóta így néha beszéltem egy-két szót, de úgy, tehát akik azóta vannak barátaim, őket tényleg barátaimnak nevezhetem, de ugye nekem nem nagyon vannak ezáltal így úgymond a gyerekkoromból barátaim, mert olyan közegekben voltam, olyan sulikba jártam, ahol ez nagyon nem volt elfogadható. De akkor osztálytalálkozókra sem jársz? Egyszer voltam. Amúgy nem jártam sose. De gimnáziumi osztálytalálkozó? Igen, egyszer elmentem, most nem olyan régen, egy pár éve. És? Hogy fogadtak? Amúgy nem rosszul, tehát ahhoz képest már úgy... Tehát, hogy ahhoz képest, hogy akkor elutasítottak, most meg... Hát olyan fura volt, hogy azért ott mindenki ilyen atomfizikus, mit tudom, matematikus, olyanok lettek belőle, és csak így néztem, hogy komolyan. Igen, szóval egy kicsit fura volt, de úgy nem volt rossz élményem, úgy az egy osztálytalálkozó, de nem szeretnék annyira többre menni, hogyha nem muszáj. De nem volt rossz, azt mondtad. De nem volt rossz így, de ez körülbelül, nem is tudom, 10 év után volt, tehát hogy nagyon... A többire nem mentem. De ahhoz képest kedvesek voltak, mint előtte. Igen, akkor nem voltak, de hát gondolom ők is felnőttek, aztán a világ is változott, tehát nekem, amikor elkezdtem, akkor még ez sokkal tabubb téma volt. Tehát akkoriban még az, hogy mondjuk Magyarországon, még ha fel is ismert valaki, nem volt ilyen, hogy oda jöttek. Tehát ez csak az elmúlt, nem is tudom, 4-5 évben lett itt is úgy lassanként, hogy meg itt is oda jönnek. Hát a futárok, nem? A futárok a kedvencek. De nem, tényleg, tehát amikor ugye hoznak, mi nagyon sokat rendelünk. Kaját, bármit, amit rendelsz, igen. És hogy jönnek, és így olyan ismerős, hogy valahonnan az a kedvenc, akkor nem meri mondani, tudod? Vagy nem, lehet, hogy nem tudja, vagy lehet, hogy olyan ismerős vagy. Valaki tényleg nem tudja. Úgy, ahogy vagy otthon. Én otthoniban abszolút, és akkor így, tényleg? És akkor van, aki kérdezi, lehet a tévéből? Vagy honnan? A tévéből. Hát vannak felvételek. Végül is lehet. És azt szoktam így viccelődni velük, hogy nem tudom, honnan lehet, vagy mindig is szivatom őket, de jó néven veszik, de régen ez nem volt így. Tehát régen olyan volt egy csomószor, hogy például egyszer emlékszem, reptéren voltam,
és pont éppen készültem lekésni a gépem, és rohantam, és elmentem egy pár mellett, akik így nagyon néztek. Valakivel voltam, és ő mondta, hogy olyan furcsán néztek rám, és egy órával később nézem, hogy rám írtak az egyik ilyen social platformon, hogy láttunk téged a Budapest Airporton itt és ott, és hogy az te voltál, és hogy a barátnőm vett észre, és hogy nem jöttek oda, meg nem szóltak hozzá, de hogy úgy valahol megjegyezték. Aha, ez gyakoribb volt. Vagy az, hogy úgy láttad rajtuk, hogy valami van, de az elmúlt pár évben már oda is jönnek, itthon is. Tehát régen, amikor mondjuk utaztam, Spanyolországban volt nagyon sokszor, ott mindenki oda jött. Tehát ott ez nem egy tabu téma volt. Meg országfüggő. Igen. Ott nem volt ez tabu téma ennyire a felnőtt film. Tehát ott tényleg azt mondták, hogy úristen, én imádlak, és láttam az összes filmedet, és ott tök természetes volt ez, és nekem először tök furcsa volt, mert ugye itthon ez nem így van. Igen, külföldön általában azért az van, hogy szerintem a 80-90%-a de jó, te vagy az, jaj, de jó, és hogy így örülnek tényleg, mint egy hollywoodi sztár lennél. Ugye? És ugye itthon azért megvan egy kicsit a hátránya, azt gondolom, nem tudom, más a mentalitás. Ez egyébként jó irányba mozdult már azóta, igen, tehát most már azért sokkal lazábbak itt is. De olyan nem volt, hogy a futár után, ugye megvan a telefonszám, nyilván rendelsz, hogy a futár rád ír. Dehogy nem. Hogy hello, szia, vagy nem tudom, de hogy, és akkor mit ír? Lehet, vagy találkozni, vagy randizni. Hát ja, persze, hát hogy, de hát most hoztál egy pizzát, persze, hát találkozni. De hogy ne, ez amúgy így van. Nem, ezért már egy jó ideje azt szoktam csinálni, hogy én veszem fel a telefont, aztán utána kiküldöm a férjemet, és mindig ő nyit ajtót, tudod. Aztán így néha meglepődnek. Nem egy csomó futár, aki ugye ugyanaz. A kicsi Dóri mi akart lenni, amikor kicsi volt? Egyébként több minden is akart lenni a kicsi Dóri. Én gondolkoztam rajta, hogy esetleg ilyenek, hogy tűzoltó, katona, rendőr, ilyeneket. Komolyan. Én imádtam az ilyen dolgokat. Nem tudtam. Mai napig elmennék, hogyha nem lennék túl öreg ezekhez, mondja, ezekhez azért elég korán kell elkezdeni. Ezek mindig érdekeltek az ilyenek, illetve én pszichológus akartam lenni nagyon. Az tök jó. Igen, csak aztán a gimi végére kicsit ellustultam tanulásügyileg. De az még simán lehetsz most is. Egyszer elmentem egy ilyen tanfolyamra, ami nem diplomát ad, de hogy legalább tanuljak, meg egyébként egyszer, mert emelt szintű érettségim nem volt, és ahhoz kell 2-ből, és akkor gondoltam, hogy akkor elmegyek, de hát aztán nem volt rá időm, sosincs semmire időm. Hogy viszonyulnak ahhoz, hogyha kiderül mondjuk a szakmád? Nem titkolom, hogy valakivel már úgy benne vagyok egy beszélgetésbe, akkor én egyébként erre büszke vagyok. Nekem ez egy olyan dolog, amit szerintem nem kell titkolni. Én nem gondolom, hogy ez egy rossz dolog lenne. Úgyhogy, és a legtöbben egyébként pozitívan reagálnak. Akkor nem nagyon ér tehát egy ilyen hátrányos megkülönböztetés, vagy megbélyegzés. Nyilván volt ilyen, de nem is nagyon emlékszem erre. Tehát főleg jó vélemények voltak ilyenkor, és inkább kíváncsiak, tudod, kérdeznek. Persze. És ez hogy van? Milyen a forgatás, akkor hogy csináljátok? Igen, és ez meg tök jó, mert érdekli őket, engem is érdekelne. Tehát, hogy valaki mondjuk egy olyan szakmát csinál, amit nem ismerek, vagy ami érdekes, igen, az engem is érdekel. Ugye? Igen. Én is mindig kérdezgetek. De mondjuk igen, én szívesen beavatom, vagy hogy mondjam, tehát ez pontosan tudom, hogy fordítva engem is érdekelnének ezek a dolgok, úgyhogy ez abszolút jó dolog. És az, hogy felismernek-e, persze, nagyon sokszor van ilyen. De most már azért az elmúlt 5-10 évben mondjuk azért már egyre pozitívabb. De ez neked jól esik? Vagy ez így kell a pozitív visszajelzés, hogy felismerjenek, vagy igazából mindegy? Vagy azért úgy szereted? Hát azért úgy szeretem. Azért jól esnek ezek a dolgok, és én azt gondolom, hogy erre szüksége is van mindenkinek. Most tök mindegy, hogy mivel kapcsolatban, de az, hogy a pozitív visszajelzések. Igen. Nekem ez azért elég fontos. Régen nagyobb szükségem volt erre, mert én azért elég ilyen kis visszahúzódó voltam. Azért az idők során most már azért az ember hát jobban... nem vagy visszahúzódó, maradjunk azért, mert ez egy kiskoromban, igen. De nagyon-nagyon jól esnek, nekem ezek mindig jól esnek. Meddig akarsz lenni a szakmában szerinted? Ameddig szeretem csinálni. Tök most melyik oldalán, tehát hogy ez egy... Most színésznőként. Úgyis, ameddig szeretem. Nekem nincs ilyen, hogy megszabok egy határt. Ameddig én úgy érzem, hogy szeretem csinálni, addig amíg te komfortosnak érzed magadat. Igen. Hát felkérések nyilván vannak, tehát hogy nem a másik oldalon múlik, hanem ez így rajtad múlik, azt gondolom, megy még jó pár évig. Hát remélni vele, hogy igen, de meglátjuk. Azért az ember tudod öregszik. De én azt gondolom, hogy ebben a szakmában bárkinek van helye. Gyerekprojektben gondolkoztak? Egyszer majd.
Én úgy gondolom, hogy... Hogy le akarod ezt zárni, és utána, vagy mondjuk Szerintem gyereket inkább. vállalni, és visszatérni? Hát szerintem, hogyha egyszer lesz már egy gyerekem, akkor már nem. Akkor inkább maximum a kamera másik oldalán. Tehát nem feltétlenül otthagyni a szakmát, csak De hogy szeretnél gyereket? Egyszer igen. Igen. Néha úgy nem vagyok benne biztos, hogy hát nem biztos, lehet, de alapvetően szeretnék. És mit mondasz neki? Nyilván, hogyha amikor felnő, vagy lesz már annyi idős, hogy ezt nyilván nem lehet eltitkolni, meg gondolom nem is akarod előle, amit csináltál, elmondanád neki? Vagy tehát, hogy inkább, mint hogy az iskolában esetleg kiderüljön. Na, pontosan ez, hogy inkább én mondanám el, mint hogy máshonnan tudja meg, de mindenképp szeretnék erről beszélni, aztán elmondani, hogy ez alapvetően nem egy rossz dolog. De akkor, ha te gyereked 18 éves lesz, és mondjuk ezt a szakmát választja, abszolút támogatnád benne, vagy zavarna, ha ezt csinálná? Nincs. Nem tudom. Mert ugye ez teljesen más nyilván, tehát ezért mondom, hogy én is megértettem az én szüleimet, hogy ez nem egy átlagos dolog. De én azt gondolom, hogy szülőnek szerintem ezt így mindig, főleg egy lányos szülőnek azért a színészek szülei sokkal jobban elfogadják, vagy könnyebben túlteszik magukat rajta, ez nagyon érdekes. Még a lányos szülők mindig nehezebben lépnek ezen túl, és az anyukák is, nem csak az apukák. Igen. Úgyhogy azért mondom, hogy nem tudom, én azt gondolom, hogy nyilván így, hogy benne voltam, azért máshogy állnék hozzá, mint valaki, akinek teljesen új, de ameddig nem vagyok ott, addig nem tudok erre mit mondani. Lehet, hogy tök okésen, lehet, hogy azt mondanám, hogy úristen, nem tudom. Mondanál a 18 éves Dórinak valamit, hogy csináljon máshogy, vagy minden így jó, ahogy csináltad? Ezzel a mostani fejeddel? Szerintem ez így volt jó, ahogy volt. Az tök jó. Tehát akkor teljesen elégedett vagy. Örülök azért, hogy egy kicsit felnőttebb már a gondolkodásom, mint akkor, de ettől függetlenül ez mind kellett, hogy ezeket az ember átélje a bizonyos korszakait. Tehát, hogy nagyon rossz döntéseket nem hoztál? Nem. Hogyha hoztam, és akkor azt ki tudtam javítani. És ez meg a tapasztalat volt, pontosan. Nem? És ez számít a legtöbbet szerintem. És akkor lehet, hogy 10 év múlva egy pszichológus Dórival fogok itt beszélgetni? Lehetek még szexuálpszichológus. Bármilyen pszichológus. Tulajdonképpen bármi lehetsz. Amúgy igen. Remélhetőleg. Egyébként szeretném elvégezni, ez még mindig ott van, még mindig. De ez még az álmod? Tehát, hogyha választhatnál egy szakmát ezen kívül, amit most csinálsz, akkor a pszichológus lenne? Igen. Ami a kedvenced? Csak ugye hát ez még sok év suli, meg tehát igazából már el kéne kezdeni, úgy, de mindig azt mondom, hogy sose késő. Csak mindig biztos, hogy nem. Egy egyetemet elvégezni szerintem abszolút sem. Nem. És mindig voltak más dolgok, amikkel próbálkoztunk egyébként. Tehát egyszer csináltunk éttermet a férjemmel, és emlékszem, az még a Covid alatt volt, és mi álltunk be. Tehát, hogy ő sütötte a dolgokat, én vettem fel a rendeléseket, én tálaltam, tehát hogy tök jó élmény volt, mert ilyet sose csináltam előtte. Ugye volt egy taxitársaságunk is, egy darabig ment, aztán nem. De hogy így mindig próbálgattam azért, hogy legyen valami más tapasztalat, és mondjuk 18 évesen bekerültem, és én nagyon mást nem csináltam. Ilyen diákmunkát, még kisebb koromban, ahol körülbelül így pecsételtem, nem tudom, több 100 oldalt, meg ilyeneket sem, de hogy ez nem rendes tapasztalat, vagy hát valamennyire igen, de nem csináltam semmi mást. Úgyhogy azért jó volt így kipróbálni dolgokat, és ki is szeretnék még. Na, hát így legyen, Dóri. Nagyon szépen nem nagyon jársz podcastre, és tényleg örülök. Hát és nagyon jól éreztem magam, és én köszönöm is. Szépen. Köszönöm szépen, hogy velem tartottatok. Ha tetszett a beszélgetés, iratkozzatok fel, dobjatok egy lájkot, és persze kommenteljetek. Találkozunk legközelebb is.